Azaz, Mazsoli. Azaz. Azért nem kell ennyi messze menni, csak lemész és most már jössz fel. Azaz. Szép. Azaz. Nagyon jó. És visszajössz. És mész fel. Azaz. Igen. Nagyon jó. Szép. Azaz, és befele. Azaz. Azaz, Mazsola, gyere. És fönt, gyorsít. Azaz. Igen, és most eljössz, csak innen fele, arra fele, jó? Innen kezdés. Szép, aha. Próbáljátok, mikor jössz, már gyorsít. Azaz, szép, és hát, hopp, nem baj, ez pont ez a feladat. Nem baj, igen, azaz, mehet, hopp, gyors. Azaz. Hopp. Azaz, szép. És indulsz.